Hol volt, hol nem volt, a Tiszavirághídon is túl élt egy kisgyermek, aki különös tehetséggel jött világra. Bőre hamvas volt és fehér, mint a hó, szenvedélye volt a számolás és a méricskélés, ezért el is nevezték hólemérkének. Ahogy telt múlt az idő, egyre szorgalmasabbá vált, és az iskolák elvégzése és diplomája megszerzése után bekerült az RMUE, avagy Remek Mérnökök Út- és Hídépítő Egyesületébe. Hamar felfigyeltek rá, így meg is kapta az év feladatát, átjáróhidat építeni Újpest és Sime között. Keményen dolgozott, bár nem pályázott az elnöki posztra, népszerűsége miatt főnöke rossz szemmel nézte tevékenységét. Titokban mindent megmondott tükréhez fordult, és így szólt. Tükröm, tükröm, mondd meg nékem, ki a legjobb építőmérnök a vidéken? Ó nem, preciségeddel senki nem versenyez, de hólemérnek ez az év sajnos jobban kedvez. Ennek hallatára a főnökasszony féltékenységtől feldühödve azonnal eltávolította a fiatal tehetséget az egyesülettől. Hólemér, hogy szomorúságát feledje, fogta magát, elment túrázni egyedül. Későre járt az idő, egyre sötétebb lett az erdőben, ő pedig egyre jobban félt, de akkor hirtelen megpillantott egy turistaházat. Mivel már az Orra hegyéig sem látott, úgy döntött, hogy szállást kér éjszakára. A házban valójában törpék éltek, akik illegális szalonkahús csempészettel foglalkoztak. Szívesen fogadták hólemérkét, aki hamar felmérte, hogy a törpék nagy segítségére lehetnek saját cégének beindításához. Új barátai azonnal vállalták a segítséget, és bele is kezdtek a munkálatokba. A munka mellett persze azért jutott idő a táncolásra és mulatozásra is. A legszebb és legfontosabb dolog, ami velük történt, hogy a szépséges hólemérke megtanította őket áhítatosan imádkozni. Miközben vidáman teltek napjaik, a gonosz főnökasszony tükre segítségével tudomást szerzett a volt alkalmazottja és a törpék közös bizniszéről. Égtelen haragra gerjedt, és elhatározta, hogy elteszi láb alól hólemérkét. Gondolatosan átalakította külsejét, majd halálos méregbe, úgynevezett eleméregbe mártott egy piros almát, majd elindult, hogy bosszút álljon hólemérkén. Ez alatt hólemérke mit sem sejtett, tervei szerint dolgozott a házban, míg a törpék a helyszíni munkálatokat végezték. A banya kihasználva a helyzetet végrehajtotta gonosz tervét. A gyanútlan hólemérke elfogadta a mérgezett almát. Itt meg kell szakítanunk történetünk vonalát. Hólemérre annak idején nem csak főnöke figyelt fel, akadt egy rajongója is, aki már régóta lájkolta és bögdöste Facebookon a tehetséges mérnököt. Mikor Évi megtudta, hogy hólemérkét eltávolították az egyesülettől, Cinkosához, Frédihez fordult segítségül, hogy kövesse hólemérkét és tudósítsa, mint alakul élete. Mikor Éva fülébe jutott, hogy szerelme a gonosz csábításnak engedve evett az almából, azonnal elindult, hogy megmentse a szerencsétlenül járt hólemérkét. Eközben a törpék hazaérve döbbenten látták, hogy hólemérke holtan fekszik a földön. Nagyon megsiratták, hisz az utóbbi időben igazán megkedvelték. Koporsóba rakták, majd mindannyian megegyeztek abban, hogy hősüket az épülő híd lábához temetik. Mikor már épp eltemették volna koporsóját, Évi rohant oda, és a döbbent törpék szeme láttára reménykedve megcsókolta az élettelen hólemérkét. Csodák csodájára hólemérke szeme kinyílt, és vidáman kiugrott a koporsóból. A törpék újongva örvendeztek a csodás pár láttán. Miután kettesben maradtak, Évi megölelte hólemérkét és megkérdezte. Hozzám jössz feleségül? Maybe yes, or maybe no.